I'll never surrender. Surrender, not going down. I'm gonna stand my ground till the final hour, till the fight is over. Gonna soldier on, 'cause I'm an army of one. Gonna feel my power till the fight is over, till the fight is over. Till the fight is over. Szeretettel köszöntöm Önöket, Tárnok Zsuzsanna Lívia és Kurmai Dániel házasságkötésének együtti ünneplése alkalmából. Életük egyik meghatározó eseményén egy idézettel köszöntöm az ifjú párt. Ha egyedül vagyok, csak rád gondolok. Csak együtt lehetünk, mi ketten boldogok.
Nincs fénye a napnak, s lángja a sugárnak, nélküled nincs értelme az egész világnak. Osztozni veled mindenben és minden időben. Könyben, nevetésben, szenvedésben és örömben. S ha kifárad a test és elkel a lélek, bátran mondhassuk majd, hogy gyönyörű volt számunkra az élet. Most sorsunk egybefor, együtt megyünk tovább. Az élet viharában te vigyázol rám. Köszönöm, hogy szeretsz, hogy hiszel nekem, s hogy megosztod az életed velem. Légy hozzám kedves és türelmes, mert együtt élni csak így érdemes. Kedves Zsuzsi, kedves Dani, hálás vagyok nektek, hogy életetek egyik legszebb napján veletek lehetek. Csütörtökön délután visszagondoltam sok hosszú évvel ezelőttre, amikor a gondolataimban feltűnt a kicsi Zsuzsi, ahogy viszi az anyukája a kerékpáron a geszti óvodába. Azután a kicsi pici lányka a szebbnél szebb anya készítette frizurával, hajcsattal cipelt az iskolatáskát, majd verset mondott a sok geszti menyasszonynak, ahogy minden nap bejött a geszti polgármesteri hivatalba édesanyja munkahelyére. Együtt mentünk a sok-sok iskolai kirándulásra, néptánc fellépésre, iskolai szereplésekre. A Rózsa Ferenc gimnáziumban eltöltött években is végig kísérhettem a felnőtté válásodat, mert Juditkámat, aki 2 évvel utánad ment a gimnáziumba, nagy szeretettel segítetted a kollégiumi beilleszkedésben. Majd jöttek a Szegeden eltöltött főiskolai évek, ahol egy-egy alkalommal szintén kapcsolatba kerültünk, úgyhogy Juditka szállást adtál neki az albérletedben. A sok együtt töltött feledhetetlen pillanat mindig emlékként kavarog bennem. Szinte egy család voltunk. Gyorsan elrepült ez a 33 év. Most itt ülünk Zsuzsi és Dani életének egy új szakaszánál, a családalapítás kezdetén. Minden kislány álma, egy szép menyasszonyi ruha, egy boldog házasság, egészséges kisbaba, közös otthon. Elmondhatjuk, hogy az álom már a valósággá vált. Az egymásra találás, az egymás iránt érzett kölcsönös szerelem vezetett benneteket arra a döntésre, hogy házasságot kössetek. Mert talán semmi sincs szebb a világon, mint találni egy embert, akiben megbízunk, akinek lelkében nyugodtan letehetjük szívünk titkait, akinek kedves arca előzi lelkünk minden bánatát, akinek egyszerű jelenléte elég, hogy vidámak és nagyon boldogok legyünk. Kívánom, hogy egy életen át szeretettel emlékezzetek a mai napra, szeressétek és támogassátok egymást jobban, rosszban egyaránt. Soha ne feledjétek, hogy lehet az élet gondtalan, derűs, de jöhetnek borús, gondterhelt napok is. Arra kérlek benneteket, hogy ezekben a napokban is szorítsátok meg egymás kezét, a szeretet soha ne fogjon el, mert így könnyebb a teher, közös erővel könnyebb leküzdeni a nehézségeket. Hiszem, hogy a családban élő ember felelőssége sokkal nagyobb. Ugyanakkor érzésvilága sokkal gazdagabb, mint az egyedülálló magányos emberé. Házasságotokban elsősorban a családi békességre és a harmónia megteremtésére törekedjetek, mert a házasság hasonlít az élő fához. Ha a fát ápoljuk, gondozzuk, tavasszal gyönyörködhetünk a virágjában, nyáron megpihenhetünk árnyat adó lombja alatt, ősszel pedig élvezhetjük a gyümölcsét. Ha nem ápoljuk, levelét lehullatja és elszárad. Ápoljátok tehát ti is a házasságotokat. Házasságotok megerősítése előtt az alábbi gondolatokat zárjátok szívetekbe. Érted vagyok, és te értem vagy. Te értelmet és fényt adsz minden napnak. Szeretlek én, és kettőnk dolgán nem változtat többé semmi már. S idő állj meg egy pillanatra, s ti rohanó percek várjatok, amíg ők ketten esküt tesznek, hogy egymáshoz örökké hűek lesznek, csak addig várjatok. Kedves ifjú pár! Talán 3, de az is lehet, hogy 4 éve volt, amikor megkerestetek azzal a szándékkal, hogy a több éve tartó kapcsolatotokban kialakult és megerősödött egymás iránt érzett kölcsönös összetartozásotokat hivatalossá kívánjátok tenni. Az időközben kialakult vírushelyzet és annak kislányotok érkezése miatt úgy döntöttetek, hogy a házasság kötéseteket a mai napon itt a Biharugrai Madárvártán kívánjátok szeretteitekkel megünnepelni. Megkérem a kedves vendégeket, hogy Zsuzsi és Dani összetartozások megerősítésének idejére szíveskedjenek felállni. Álljatok fel, légy szíves.
Kérlek benneteket, hogy kérdéseimre a legőszintébb érzéseitek szerint egyértelmű igennel vagy nemmel válaszoljatok. Kijelentede Tárnok Zsuzsanna Lívia, hogy az itt jelenlévő Kurmai Dániellel házasságot kötsz. Igen. Köszönöm. Kijelentede Kurmai Dániel, hogy az itt jelenlévő Tárnok Zsuzsanna Líviával házasságot kötsz. Igen. Köszönöm. Megállapítom, hogy Kurmai Zsuzsanna Lívia és Kurmai Dániel házastársak. Megkérem a kedves vendégeket, foglaljanak helyet. Először a feleséget kérem az emléklap aláírására. A házasságkötésnek jelképei vannak. A gyönyörű mennyasszonyi ruha, a virág, a gyűrű. A jelképek mind jelentenek valamit. A virág az élet folytatását, a gyűrű az aranykarika, a végtelen szerelmet. Nincs kezdete, nincs vége. Az, hogy szerelmetek hol kezdődött, csak ti tudjátok. Hogy hol ér véget, soha ne keressétek. Gyűrűiteket most átadjuk nektek, kérlek benneteket, hogy húzzátok fel egymás jobb kezének gyűrűs ujjára, őrizzétek hosszú életen át az aranykarika csillogását, és ha ránéztek, lássátok benne mindig egymás mosolyát. Kérlek, Andi, hogy add át a jegygyűrűket. Összetartozásotokat az első hitvesi csókkal pecsételjétek meg. A házasság kötelékében Goethe szavait tartsátok szem előtt. Az élet kanyargós útvesztőin a szülői kéz vezetett. S mikor én ezt elengedtem, megfogtam a tiedet. Mert úgy az élet mindig szomorú és hideg, ha örömödet, bánatodat elmondani nincs kinek. Ezért soha ne hagyj el, mindig a szíveddel vezess, és ehhez a legfontosabb, hogy mindig nagyon szeress. Kedves Zsuzsi, kedves Dani! Összetartozásotok szimbólumaként a kötélceremóniát választottátok. Egy ősi kínai mondás szerint egy láthatatlan fonal köti össze azokat, akik arra rendeltettek, hogy találkozzanak. Helytől, időtől és körülményektől függetlenül. A fonal megnyúlhat vagy összegubancolódhat, de soha nem szakadhat el. A ti láthatatlan fonalatok ma beteljesítette kötelességét. Itt álltok előttem, és néhány perce kinyilvánítottátok akaratokat,
hogy ezentúl együtt szeretnétek megküzdeni az élet kihívásaival. Amikor a két szerető szív találkozik, ott nem a matematika szabályai érvényesülnek. Egy nő és egy férfi, akik együtt tudnak gondolkodni, annak többnek kell lennie, mint két ember együtt gondolkodásának. A házassági kötelékben rejlő erő adja azt a töbletet, amellyel, ha élnek, legyőzhetetlenek lesznek. Engedve kicsit látni a láthatatlant, ti ennek a három fonálnak az egybefonásával szeretnétek kimutatni, hogy a legenda beteljesült. Végül egymásra találtatok. És megerősítve kapcsolatotokat, a házasság megkötésével olyan erős kapocs alakult ki közöttetek, melyet nem lehet csak úgy egyszerűen szétszakítani. Erősítsétek meg életetek fonalait a házasságot jelentő fonállal oly módon, hogy ez a fonás örökre egybe maradjon. Fonjátok hát egyé a szálakat. Kedves Zsuzsi, kedves Dani! Az élet legnagyobb csodája, amikor két ember megtalálja egymásban azt a társat, akinek az életét gyönyörűvé akarja varázsolni. Az életnek egy olyan ajándéka, ami a mindennapok örömébe van csomagolva, a figyelmesség szalagjával van átkötve, és meghittséggel, törődéssel van díszítve. Mert lehet csodálatos a tenger, lehetnek szépek a hegyek, gyönyörködhetünk egy képben, egy zenében, de mit sem ér mindez, ha nincs mellettünk ő. Ő, akivel megoszthatjuk mindezeket az élményeket. Egy szerető társal sokkal szebb a világ. A közös örömök és a jövőről alkotott azonos elképzelések erősítik meg két ember összetartozását. Házastársakként felelősséggel tartoztok egymásért. Együtt küzdötök egy közös, boldog életért. Mindig legyetek előzékenyek, segítőkészek, udvariasak egymással. Önzetlen szeretetet adjatok, mert az igazi szeretet mindig a másik javát keresi. Álmodjatok közös álmokat, tervezgessetek együtt, merüljetek el egymás karjában, söpörjétek el a félelmeket, élvezzétek egymás közelségét, szeretetét, hallgassátok egymás szívdobbanását. Mert a szeretet az, amit soha senki nem vehet el tőletek, és csak a ti döntéseteken múlik. Kedves ifjú pár! A házasságkötés a családalapítás hivatalos formájának kezdetét jelenti. A feleség, a nő, az anya, a családi béke és harmónia megteremtője és annak fenntartója. Gondoskodása, példamutatása tükröződik a közös otthonon, gyermeken és férjen egyaránt. A férj, a férfi, az apa, gondoskodása, példamutatása, tisztelete családja iránt tükröződik a feleség és gyermek szemében, viselkedésében. A feleségnek fontos érezni férje biztonságot nyújtó ölelését, szeretetét, melyet nyugodt, békés otthonnal, hűséggel viszonoz. A hétköznapok problémája egy békés otthonban, meghitt családi környezetben, egy megértő társal könnyedén áthidalható. Legyetek egymásnak hűséges társai, gyermekeiteknek szerető, gondoskodó szülei. Szerelmetek gyümölcse, a kicsi Anna, teszi teljessé a családot. Otthonotokat önfeled kacagással tölti meg, szívetekben a szülői szeretet gyertyáját lobbantja fel. Mert egy gyermek, aki becsöppent az életetekbe, a közös otthonotokba, megváltoztatta a mindennapjaitokat, új célt, új izgalmat hozott az életetekbe. Neveljétek szorgalmas, becsületes emberré. Házasságotokban Jobbágy Károly szavait tartsátok szem előtt. Aki szeret,
annak vart fel a szakadt gombját, mert könnyen meglehet, hogy felvarja más. Aki szeret, annak hallgasd meg baját, gondját, mert könnyen meglehet, hogy meghallgatja más. Aki szeret, azzal sose légy morc, goromba, mert könnyen meglehet, hogy rámosolyog más. Aki szeret, szeresd, s öleld meg naponta, mert könnyen meglehet, hogy megöleli más, és akkor hidd el, nem ő a hibás. Kedves házaspár! A házasságkötésetekkel hivatalosan is megkezdődött az új közös életetek. Az új család megalapítása azonban nem jelenthet elszakadást a gyermekkori otthontól, a szülőktől, testvérektől, akik oly sok szeretettel álltak eddig életek során mellettetek. Gondoljatok arra, hogy el nem múló szeretettel tartoztok szüleiteknek, akiktől az életet kaptátok, akik felneveltek titeket. A legnagyobb ajándék, amit adhattok szüleiteknek, az idő és a mesék a mindennapotok történeteiről. Kedves szülők! A mai nap önök számára is egy izgalommal, torokszorító érzésekkel teli pillanat. Mert az, hogy szülőkké válhattunk, megkaptuk életünk egyik legnagyobb ajándékát. A szülő az, aki mellettünk van, aki támogat, biztat. Örül a gyermek sikerének, szeretettel ölel a kudarcok után. A békés családi otthon biztosít, ahol gyermekként egy kiegyensúlyozott, boldog felnőtté válhatunk. Zsuzsi és Dani nevében köszönetet mondok önöknek a sok türelemért, a vidám és feledhetetlen gyermekkorért. A minden felül múló anyai gondoskodásért, a mérhetetlen szeretetért, hogy szülői példamutatással álltak mindenkor gyermekük mellett. Tudom, szülőként ez a mai nap egyszerre jelent örömöt, ugyanakkor egy pici fájdalmat is éreznek szívükben. Hiszen eszükbe jut Zsuzsi és Dani születése, az átvirasztott éjszakát, ahogyan megtették az első lépéseket. Az első óvodai naptól az egyetemi évekig eltelt, sok hosszú időszak alatti aggodalmak. Gyermekeik születése óta eltelt sok hosszú év, ma úgy tűnik egy pillanat volt. Most leperegnek önök előtt a felcseperedés évei, mert egy szülő számára az elengedés mindig fájdalmas, de örömmel tölti el a szívet, ha boldognak látja gyermekét. Fogadják szeretettel gyermekük házastársát, mint új családtagot. Kérem önöket, továbbra is kísérjék figyelemmel gyermekeik életét, legyenek támaszuk. Ehhez kívánok nagyon jó egészséget. Zsuzsi és Dani nevében mondok köszönetet önöknek. Nem is tudom, hogyan köszönhetném meg. Mellettem voltatok, s fogtátok kezem. Óvtatok, védtetek, mint egy gyermeket. Bár nem kértem, de kaptam egy életet. 20 évnyi kitartás, sok küzdelem. Felneveltetek, s neveltetek engem. Lányt és fiút fegyelmezni nem könnyű, megértem. De ti megbocsájtjátok minden vétkem. Érzem, követtem már el sok vaklövést, el kellett viselnetek tőlem sok sértést. De megoldottunk mindent együtt, közösen, hisz tudom, bonyolult a természetem. Még tévedek nem egyszer az életben, ti akkor is ott lesztek, csak is velem. Tanácsotok nem egyszerű elfogadnom, de jó, hogy van egy ilyen igazi családom. Megkérem a fiatal házasokat, mondjanak köszönetet szüleiknek a sok szeretetért, áldozatkészségért. A virág és ajándék, amit átadnak, jelentse soha el nem múló hálájukat. A régi láz. Hol van a régi ház? Földön túli szép napon az emlékek köldén. Az otthon, hol gyermek voltam én. Hol van sok régi nyár.
az otthon, hol gyermek voltam én. Mindig visszavágyom, mert megkísértem út, visszahív a jó szülői ház. Kedves Zsuzsi, kedves Dani, kívánom, hogy az a szeretet, amit ma egymás iránt éreztek, soha nem múljon el. A mindennapok nehézségei után is legyen erő mindig újra és újra felerősíteni. Madách Imre szavaival kívánok hosszú boldog életet. Akit párodul melléd rendelt az ég, becsüld meg, szorítsd meg kezét. És ha minden álmod valósággá válik, akkor se feledd el, légy hű, mint halálig. A néhány perce kimondott igennel összekötöttétek életeteket, de érzelmeitek szerint már régóta összetartoztok. Kívánom, hogy a mai nap szentesítse házasságotokat, és fűzze még szorosabbra az egymás iránt érzett szeretetet. Házasságotokban kívánok nagyon jó egészséget, hosszú, vidám, gondtalan házas éveket, hogy együtt tudjatok örülni gyermekeitek, majd unokáitok felcseperedésének. Kérem a tanúkat és a szülőket, hogy fáradjanak közelebb az ifjú pár köszöntéséhez. Voltam fontos,
s fölösleges, átlagos élet.